Hello, sziasztok! Csinálok most egy videót, ami arról fog szólni, hogy semmiről, mert azért csinálom ezt a videót, hogy megnézzem milyen gyorsan tölti fel telefonon, mert a gép nem jó. Wifi-vel fogom feltölteni, és meg se vágom, semmi nem lesz benne. Aj, azért úgy csinálom, hogy sehogy, de megcsinálom, felteszem, és akkor jó lesz, remélem. Majd lesz több videó is, már sokat videóztam, ma is csináltam 3-4-et. Megint ez a... Már unom. Mindig csinálom. És akkor mondom, megnézem milyen gyorsan tölti föl. Telefonon veszem föl, már kamerával nem tudnám föltenni, meg még most nincs is itt, és meg fogom csinálni valahogy, valami programot szedek le telefonra, és azzal megvágom, vagy lehet mondom meg se vágom. Mindegy, megnézem milyen gyorsan tölti föl, és kész. Eddig itt üldögéltem, hallgattam zenét, videóztam, letettem oda a párnát szőnyegre. Nagyfülessel zenét hallgattam, aztán amúgy azt izéhez szoktam használni. Játék, gameplay, mert van rajta a mikrofon is. Skype beszélgetés teljes. És majd lesz az is. Abból lehet kevesebb lesz gameplayből. Ez nem hülye szó, hogy még gameplay, akkor mi magyarok vagyunk, hogy játék felvétel, nem, játék, hogy az gameplay, ez játékjátszás. Azt jelenti, szerintem nem tudok angolul, németül tudok, azt sokat. Na mindegy, akkor meglátjuk, hogy fogja ezt feltölteni, remélem minél hamarabb. Idő az van rá, de remélem minél gyorsabban feltölti. Pár perces videó, 2,5 perc, pont. És akkor nem tudom, ez a baj, hogy ez nagyon rossz minőségű videó lett, nem is tudom hol lehet megnézni a felbontást. Hang az remélem jó. Igaz, most csak a hangnak kellett olyan jónak lenni, mert most képet ágyat itt izélem. Videózgatom meg a falat, az kész. Azt mondom, csak nézem meg. Előbb találtam egy pisztolyt, ami tisztára úgy néz ki, mint a Csillagok háborújában a klónoknak a lézerpisztolyuk. Majd megmutatom egyik videóban. Na, hello.